Hogy tényleg vakon próbáltuk a hangszereket, és akkor tudatosult bennem, hogy egy legolcsóbb Spector hangszer is, hogy meg tud szólalni. Miért látogattatok el a hangszerarzenába? Hát azért, mert Debrecenben koncertezek, és van időm beállás után eljönni. Meg hát tulajdonképpen a SIT úrok miatt jöttem most be, meg a Spector miatt. Én meg megmondom őszintén, hogy a Jimmy miatt jöttem le, mert hogy velem készült már egy Spectoros videó itt a nagyszerű üzletbe, és most ugye kiderült, hogy most meg tudjuk csinálni ma, és mondom, lejövök, egy kicsit támogatom, de közben kiderült, hogy az SIT is húr dolgot is meg tudjuk csinálni, úgyhogy ezért. Hogyan lettetek Spector endorserek? Én fogalmam sincs. Nekem Fecó intézte meg Fejes Tomi, őt kell megkérdezni. Hát igazából nem is nagyon kellett intézni. A következő történt, hogy valami kapcsán beszéltem a Fejes Tomival, és szóba került a Spector basszusgitár, és ő nyilván tudta az egész életét ennek a hangszernek, és a régi zenekarokat mindet felsorolta, stb. És mondtam, hogy hát marha jó lenne, hogyha valahogy, akkor pont megszűnt a forgalmazása itt Magyarországon, vagy hát igazából a környékbe, és akkor mondta, hogy hát majd megnézd, hogy mit lehet vele tenni, és akkor egyszer csak hív a Jimmy, hogy figyelj már, úgy néz ki, hogy meg lesz a Tominál a Spector, stb. Na így lettünk, és akkor ment a beszélgetés erről, meg agyalás. Először is ugye csináltuk ezt a szerintem óriási sorozatot, nem tudom, hogy lehet-e még ebből csinálni, mert ez szerintem zseniális volt ugye a vaktesztes arzenálos videó, az fél zseni volt, szerintem ebből többet még lehetne, ha van rá kapacitás persze. És akkor ott ugye én már megrendeltem egy hangszert, a piros 5 húrosat, de nem tudtam, hogy az mikor fog megjönni, és akkor ugye én ott kaptam meg a dolgot, és akkor utána jött ez így, hogy akkor ebből lehetne endorserséget csinálni, és akkor így lettünk, én így tudom, de majd mindjárt kijavítasz, hogy így volt, meg egyébként ez a vakteszt, így most visszagondolok, mert ez már több mint 2 éve volt, hogy tényleg vakon próbáltuk a hangszereket, és akkor tudatosult bennem, hogy egy legolcsóbb Spector hangszer is, hogy meg tud szólalni, hogy tényleg nem az ár vitte el a sztorit, úgyhogy, és ott össze lehet hasonlítani drágább más márkákkal különben. Meg lehet nézni. Hol léptek fel? Hát pont ma egyébként nyilván Debrecenben, most ez így alakul, de egyébként meg amire készülünk, az pedig ma jövő évben, február 8 a Budapest Aréna. Úgyhogy gyertek, jó nagy cuccon, jó nagy hangerővel meg lehet hallgatni a hangszert is, meg a húrokat is. Mi pedig a Beatrice-vel most 20-án fogunk játszani Rock Cafébe, úgyhogy tök jó, meg közel van, és hogyha ráértek, gyertek el. Mi a kedvenc gitárotok? Hát nyilván Spector, és nekem a klasszik széria van. Igazából ez is úgy lett kiválasztva, hogy én láttam azt a videót, ahol Fece azt a pirosat megfogta, mondtam nekem, akkor ugyanilyen kell, nem is gondolkoztam nagyon rajta, IMG pickup van benne, és hát nálam a fehér szín az általában ütős. Most megrendeltük az amerikai szériát, hát nem tudom mikor lesz itt, ott azért várom, mert az is 5 húros lesz, az lesz az érdekessége, viszont Domino pickuppal rendeltük meg, az kicsit harapósabb lesz, meg agresszívabb, úgyhogy marhára várom. Igen, hát nekem a kedvencem, az megmondom őszintén, hogy ugye a 4 húros NS2-es az a Spectorja, az az alap igazából. Volt szerencsém rendes amerikaihoz is, frankfurti zenei vásáron, de megmondom őszintén, hogy az igazi kedvencem az, amiről az előbb beszéltem egy másik videóban, ez az NS5 CRFM jelű csehszlovák hangszerem, az valami állat. De szerintem a következő kedvencem az viszont ami jön majd Amerikával, az lesz, úgy érzem.